Imádlak. Szerintem egy forgatáson sosem alakulnak így úgy a dolgok, ahogy előre el vannak tervezve, vagy legalábbis az én forgatásomon nem. De egyébként nagyon jó volt a hangulat, meg mindennel megküzdünk, de a filmforgatás az mindig váratlan helyzetek leküzdése. Ki van találva egy csomó dolog, azt csináljuk, a nap első órájában valami másképp történik, és innentől kezdve problémát kell megoldani. Én mindig azt mondom, hogy a rendező az annyi a feladat, hogy 10 000 kérdésre válaszoljon egy nap, és problémákat oldjon meg. Ha mindig az lenne, amit elterveztünk, az unalmas lenne. Egyébként nem csak az van sokszor, hogy valami másképp alakul, hanem nekünk van új ötletünk, tehát ez nagyon jó dolog, hogy van egy csomó új dolog, és akkor másképp fogjuk csinálni. De összességében az átjáróház forgatás az egy különösen nehéz forgatás az eddigi karrierem során, mert tehát hogy nagyon nagy az ambíció, és ahhoz képest kisebb a költségvetés. Mindig egy elég nagy költségvetés, de egy sokkal nagyobb filmet álmodtunk meg, és ez egy kicsit megnehezített a dolgot. Nagyon sokszor kellett sietni, kapkodni, kompromisszumokat kötni, de a filmezés az ez, kompromisszumok sorozata. De jó, a hangulat jó, mint hallani. Az elsődleges preferencia az a sztori. És valóban a Huroknál én ezt mondtam, hogy nagyon az agyra mentünk, és nem a szívre. Ez kezdettől fogva másképp volt, hiszen ez egy romantikus film. Úgyhogy ezzel a szíveket célozzuk meg én is ebből indultam ki. De próbáltuk olyan komplexé és agyassá tenni egyelőre, vagy egyébként amennyire csak lehet, és szerettük volna, hogy nagyon látványos legyen. Az elején még hívtuk mesefilmnek, és aztán mondták, hogy ne hívjuk mesefilmnek, mert azt nem szeretik a nézők, de szerettünk volna egy látványos filmet csinálni. Ez mindig nehéz kérdés Magyarországon, mert ha azt mondom valakinek, hogy látványos film, akkor a bosszúállókra gondol, meg a Star Wars-ra, és ugye annak mi a tehát a közelében nem vagyunk, és éppen itt szeretnénk például elmondani, hogy jön ki hamarosan az új Christopher Nolan film, és megnéztük, pontosan a 100-szorosa az ő költségvetésüknek, mint a miénknek, és a milyen kis 100 perces lesz meg az övé, szóval, hogy tehát ez a látványos film, ez mindig egy nehéz dolog, de magyar viszonylatban nagyon látványos lesz, elég vicces, és igen, ez egy romantikus film, és szerintem tök érzelmes, meg megható, meg jó lesz, úgyhogy igen, az egy nagy tanulság volt a Huroknál, hogy nem kell ennyire túl gondolni a dolgokat. De én hiszek az ilyen zsánerkeverésekbe is. Ez romantikus, fantasy, végjáték, látványfilm. Az előző filmem a zenés, főzős, csókolózós film volt, szóval hogy ezeket így össze kell rakni, azt hajrá. Van egy főhősünk, akit úgy hívnak, hogy Krisztián, aki találkozik egy lánnyal, aki nagyon tetszik neki, ő Ági, és megbeszélnek másnapra egy randit, de Krisztián ezt lekési, és a lány meghal. De Krisztián azért kési le, mert ment az új munkahelyére, és az első napját töltötte egy halottas házba, ahol ő éjjeli őr. És kiderül, hogy ez egy különleges hely, mert itt éjszaka előjönnek a halottak, nem ilyen zombik, teljesen normális, kedves, aranyos emberek, csak meg vannak halva, és ők azok, akik itt ragadtak, nem tudnak még tovább menni a túlvilágra, mert valami elintézetlen dolguk van, és a Krisztiánnak, az éjjelőrnek kell elintézni helyettük ezt a dolgot nappal. És amikor a szerelme meghal, ő is bekerül ide, és akkor hát ez a filmnek az egyik fő konfliktus, hogy mit csináljon. Ők ott tudnak randizni, meg nagyon tudják egymást szeretni, de hogy mi legyen ezzel a lánnyal, neki is segítsen tovább menni a túlvilágra, vagy tartsa itt magával minél tovább, vagy felmerül, hogy mi van akkor, ha valakit vissza lehet hozni a halálból. Erről szól. Hát sztoriügyileg azért van egy, tehát mit tudom, hogy volt a Ghost, a Patrick Swayze, Demi Moore, tehát hogy az, hogy egy szerelmes párból az egyik halott, az számomra az nem olyan különleges, jó, ez most furcsán hangzik, de hogy az nem olyan különleges. Ugye az Alkonyak sorozatban is félig halott vámpír, meg lány, tehát szerintem ez csak egy sima romantikus film, egy kicsit nem hétköznapi problémával, úgyhogy ilyen filmek vannak. A kinézete, meg a stílusa, az meg fogalmam sincs, mire hasonlít. De az nem baj, hát olyan mindenes, akiket én szeretek azokra. De nem is akarnánk valamit koppintani, tehát valaki elolvas és mondta, hogy ez olyan minta, nem tudom micsoda, és akkor én annak nem örültem. És amikor bizonyos típusú jeleneteket dolgoztunk ki, és akkor ott nálunk is így forognak a díszletek,
mint mondjuk az Inceptionbe, az eredetbe, akkor mindent megtettünk, hogy ez ne úgy nézzen ki, mint az eredetben. Nem mintha el tudnánk érni egyébként azt a színvonalat, de hogy legalább ne úgy forogjon, meg ne arra, meg ne az történjen benne. Tehát azért próbálunk itt önállóskodni. Ez általában úgy szokott lenni, hogy az embernek van a fejében valaki, és aztán nem ő lesz. És ez így nem is baj. Én régen nagyon ragaszkodtam az első elképzeléseimhez, és aztán vagy nem jön össze, vagy nem ér rá, vagy összejön, de nem kellett volna összejönnie, mert van. Úgyhogy én amennyire lehet próbáltam magam nyitottan tartani, és egyébként nagyon sokszor van olyan a castingon, hogy azt mondjuk, hogy XY mindenképpen jöjjön be, vagy valaki olyan, mint ő. És aztán általában nem XY lesz. A női főszereplő Ruider Vivian, én őt már régóta nézegettem, mert láttam sokat színházban, és nagyon tetszett, és ő rögtön nagyon jó volt a castingon. A fiú főszerepre ki is választottunk valakit, fel is kértük, és aztán nem tudta elvállalni időpont egyeztetés miatt, ami nekünk kicsit fájt, és akkor nem tudtuk, hogy ki legyen a férfi főszereplő. Közben kialakult, hogy Kulka János játszana a filmben, viszont hát én bizonytalan voltam, hogy mit lehet rábízni, meg ő mit bír a betegsége miatt, és elmentem megnézni színházba, és ott találtam a Bárnai Petit. A Kulkát 3 darabban megnéztem egy héten belül, és mind a 3-ban játszott a Bárnai Peti, és akkor egy idő után már csak őt néztem, hogy ez kicsoda, és miért nem volt még nálunk castingon. És akkor bejött, és kiderült, hogy nagyon szuperek együtt a Vivivel. Kútvölgyi Erzsébet is bejött, sokan voltak castingon, őt választottuk, és akkor volt egy-két ilyen gondolat, hogy legyen Dobó Kata, legyen Galla Miklós, legyen Árpa Attila, mindenkit megnéztünk egyébként, de hát van, akit az elejétől tudunk, van, akit meg sok ember közül kell kiválasztani, de jobb így. Válogatni kell, válogatósnak kell lenni. Mindenkivel nagyon jó együtt dolgozni. Figyelj, tehát, hogy az időseknek van egy irtózatos rutinja, és azt szoktam mondani, hogy amikor ők rosszak, akkor is jók, mert 80 éve játszanak, vagy 50 éve. És van egy félelmetes rutinjuk, ami nagyon jó. A fiatalokban meg az a jó, hogy iszonyatosan éhesek, és iszonyatosan mindent akarnak, és testi épségüket kockára téve bevállalnak sok hülyeséget, ami nekem kapura jön. Szerep válogatja. Én egyébként nagyon szeretek ilyen vegyes szereplőgárdával dolgozni. Tehát egy idős színészt egyszerűen jó látni a vásznon, meg mond 3 mondatot, és akkor úgy az ember érzi, hogy na azért ennek volt súlya. A szuper tehetséges fiatalokkal meg iszonyatosan jó dolgozni, úgyhogy meg mi szeretünk ilyen váratlan arcokat előhúzni, tehát azért Galla Miklós nem a film szerepeiről ismert, és nagyon jó volt, hogy ő itt volt velünk, és ügyes is volt. Nagyon sok és bonyolult és technikailag nagy kihívás jelentő jelenetünk van, forgódíszletek, emberek lángolnak, kaszkadőr jelenetek, szóval, és ez egyébként nagyon izgalmas. Azonban ezek azok a jelenetek, amiket a veszélyessége vagy drágasága miatt iszonyatosan kidolgozunk. És amikor kidolgoztuk, akkor újra kidolgozunk, és aztán lerajzoljuk, lefestjük, elénekeljük, lemodellezzük, iszonyatosan sokszor átbeszéljük, és azon vesztük észre magunkat, hogy amikor forgatjuk, akkor meg ülünk, és így megtörténnek a dolgok. Jó, gyújtsátok fel az embert, felgyújtják, ott van 50 tűzoltó, minden be van biztosítva, eloltják, szinte ásítozunk. Ez így nem igaz, de nagyon ki van találva. Azonban az, hogy mondjuk 3 ember veszekszik egy konyhába, na az nagyon nehéz. Az nagyon nehéz, úgyhogy ez mindig előkészítés függő. Ebben a filmben az a tapasztalat, hogy a nagyon bonyolult és technikailag nagy kihívást jelentő jelenetek mentek a legsimábban, mert iszonyatosan elő voltak készítve, mert annyira jó a gyártásunk. Nem tudom eleget méltatni a gyártást. Igen. Az az álmom, hogy ez az első hétvégén többet csináljon, mint a Hurok összességében. De mióta van ez a koronavírusos hülyeség, szerintem át fognak értékelődni ezek a nézőszámok. Most a Hurok megcsinálta a Mester 3-ast, Netflix, Amazon és HBO-n fenn van, és tehát, hogy most már lehet, hogy ilyeneket kell nézegetni. Jusson el sok országba, én menjek sok fesztiválra, és csináljak következő filmet. Minden filmnek azt kell elérni, hogy én csinálhassak következő filmet. 2021 tavasz, és kötelező most már eljönnetek. És családtagokat is kell hozni, és vegyetek sok jegyet. Milyen a stílusa? Szeretem ezt az embert.
forgatás hangulata az nagyon-nagyon jó, speciálisan jó, ilyet még nem is éreztem, hogy van egy ilyen családias hangulata annak, ahogyan dolgozunk. Koncentrált munka folyik, egyáltalán nem arról van szó, hogy de azért hülyéskedünk is, amikor pont lehet a szünetekben, szóval nagyon-nagyon jó ezzel a csapattal dolgozni. Szívesen dolgoznék velük mindig. Tehát tényleg lenyűgöz az, hogy ennyire frankón dolgozik minden szekció, és mindenki nagyon oda teszi magát. A koronavírust illetően először a leállás az ilyen negatívan érintett, negatívan álltam hozzá, hogy a franciát kell ezt abba hagyni, ez nem jó, meg miért van, mi ez a vírus. És aztán furcsa volt, hogy ez a kapott idő, ami a nem várt idő, az jó volt arra, hogy még jobban elmélyültem a szerepben. Itt tudom, látjátok például, hogy van egy ilyen alapruhája ennek a karakternek, és akkor én is így mászkáltam mindig a városban, és azóta is így mászkálok. És úgy szerintem úgy bennünk színészekben is szépen leülepettek a jelenetek, az Isti meg pár dolgot át tudott gondolni, tehát végül is eléggé jól jöttünk ebből a koronavírusban. Témaköröket kellett szerintem így átgondolnom. Azt, hogy mit gondol erről a karakter, nyilván a saját véleményt a kérdésben ismertem, de azt jobban megértettem, hogy ő hogyan gondolkodik, és most már van egy krisztián stílus, vagy egy krisztián, most már erősen Kozsót idézem, hogy egy krisztián életérzés, de hogy ez egy tehetséges srác, és nem tudom, tudnék hasonló filmes karaktereket mondani helyből, amik hasonlítanak rá, de ez egy magyar figura, aki tehetséges, nincs a képességei tudatában, úgy a birtokában van, hogy passzívan, hogy ott vannak a földben, és a film történet alatt ezek szépen kinőnek ezek és akkor ember lesz belőle. A Jánossal mi együtt dolgozunk a Trojka Színházi Társulásban, mi színpadon már dolgoztunk együtt, és most nagyon megtisztelő volt kamera, gép elé együtt állni és együtt dolgozni. Nagyon-nagyon jó partnering, nem is tudom, még smink közben szépen összemondjuk, beállunk, úgyhogy ilyen flott, profi. Nem is tudom, tehát kéretlen tanácsokkal ugye nyilván nem halomozzuk el egymást, de akármikor kérdésem van, örömmel elmondja azt, hogy na Jánostól sokkal többet kérdeztem, ugye, mert együtt dolgozunk színpadon is, és akkor a közös jeleneteknél. De igyekeztem azért inkább javaslatokat mutatni neki, és hogy azt szerint. Képzelőerő nagyon-nagyon fontos, hogy lásd, mit látsz. Ugye nagyon jók az operatőreink, ők el tudják mondani pontosan a nézésirányokat, és neked nagyon-nagyon szépen ki kell ezt egészíteni. Hasznos, hogyha külön lepróbálod előtte az egészet, mintha ott lenne, és aztán mész be a boxba, de hogy ezt, hogy fontosan legyen egy érzeted, mert nem annyit sugároz vissza a green, mint amikor egy esemény történik, az egyből hatnád. És ezeket a reakciókat, ha pontosan csináljuk és jól játszunk, akkor létrejön a mágia. Van egy könyv, megtetszik, belehúz a világa, és akkor ott vagy, és kész. Én szeretem a dark cuccokat is, de ez is oké. Szóval én ilyen mindenevő vagyok. Mindenevő vagyok. Ez nagyon fog nekem hiányozni, ezt tudom már.